Köszöntünk benneteket, akik velünk maradtatok. Több mint 3300 évvel ezelőtt, egy rendkívül különleges éjszakán, dobogó, csosszanó léptekkel, rabszolgák indultak meg sietve az első húsvét, szabadító Istenének a szavára. Az első táncban mégis, mint fejedelmi fiak vonulunk, hiszen egy tűzoszlop vezet minket. Ezen a hőfokon kovácsolódik Izrael néppé, s teszi őt Isten a nemzetek világosságává, hogy üdvössége rajta keresztül jusson el a föld határáig. Isteni elhívás jár ilyen méltósággal. A Vörös-tengeren való átkelés képe az ember megmentésének az üzenete. A létünk épp ilyen átkelés, ott, ahol egyedül Isten menthet csak meg. A kivonulás 15, 1-18. Vers eredeti szövegét fordítják győzelmi éneknek, szabadulás énekének, de a tenger, mint tengernyi szeretet énekének is. Bár erősebben zúgna, mint a kétségek bennünk. Ezt énekelték az első vértanúk is a Kolosszeumban. A tűzoszlop legtisztábban Jézus öt sebén keresztül mutatja meg a végtelen szeretetet, és éppen ott, szent testébe oltva tesz valamennyiünket részesévé a zsidó népnek adott megváltói küldetésben. Hatalmas éjjel, mosolya hív, tűzoszlop fényén indul a nép, és nappal felhőben vonul tovább, száraz lábbal a tengeren áll. És nappal felhőben vonul tovább, száraz lábbal a tengeren át, szabadító, győzelmes irgalom, egyenes karral vezest utó. Szabadító, győzelmes irgalom,
A Szentírás ugyanitt, a kivonulás 15. fejezete végén, a 20-21. versben említi Mirjam táncát, mint az első örömtáncot. Erre Mirjam, Mózes és Áron nővére, még az indulás előtt, mikor a kovász érlelésére sem jutott idő, felkészítette az asszonyokat. A lelkükre kötötte, hogy a csörgődob már most és mindvégig a kezük ügyében legyen a hálaadásra. Így vitték sivatagon és tengeren át, félelmüket legyőzve az örömet. Így vigyük mi is. Nézzétek, ahogy minden egyes héber betű a kis joddal, vagyis egy kis lángocskával kezdődik, a körtáncokban egymásért kezeskedő, összekapaszkodó készfejek is, a tűzoszlop fényét hordozó törékeny mécsesek. Nemzedékről nemzedékre. A hagyomány tehát nem a hamu őrzése, hanem a tűznek az életben tartása, amelyre sokan várnak. A hit önmagában nem üdvözít, csak ha továbbadjuk. Ki kell osztanunk azt a jóságot, amit Isten mutatott irántunk. Tüzet hoztam a földre, mondja Jézus, mennyire szeretném, ha már lángolna. Mitzvágedola azt jelenti, nagy parancsolat örülni mindenkor. Mitzvake doila liot besimha liot besimha tami. Mitzvake doila liot besimha tami. Mitzvake doila liot besimha. Mitzvake doila liot besimha tami. Mitzvah gadoila, liyot besimha. Mitzvah gadoila, liyot besimha, liyot besimha tamim. Taidra lala, taidra lala, taidra lala, lala, taidra, taidra, taidra. Aidra lala, taidra lala, taidra lala, lala, taidra, taidra, taidra. Aira la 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 taidra la la taidra la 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 dai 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 aidra la la taidra la la taidra la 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 dai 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 dai. Mitzvah gadoila, liyot besimha. Mitzvah gadoila, liyot besimha, liyot besimha tamim. Taidra lala, taidra lala, taidra lala, lala, dai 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 da. Aidra lala, taidra lala, taidra lala, lai dai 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 da. Taidra la la taidra la la taidra la la dai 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 taidra la la taidra la la taidra la la dai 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 dai. Már rendben vagyunk, mert a most következő Ároni áldás elmondásához egy különös örömre van szükség.
A Szentföldön ez adott, minden reggel el is hangzik, és az egész világra kihat. Nálunk csak nagyobb ünnepeken, vagy például születésnapon. Ez egy papi áldás, a Számok könyve 6.24.26. vers. A kézfej felemelés szertartása. Isten felé forduló létezésünk megújulása a Szentlélekben. Áldjon meg téged az Úr, s őrizzen meg tégedet, világosítsa meg az Úr orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad. La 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 fordítsa az ő orcáját rád, s adjon békét te néked. Fordítsa az ő orcáját rád, s adjon békét te néked. La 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 la. Meglepetés dal következik, amihez szeretnénk kérni a közreműködéseteket. Szintén tánc lesz, nagyon-nagyon egyszerű, nagyon fülbemászó dallammal, és rögtön be lehet állni, és együtt fogjuk próbálni, többször lemegy a kör, közben begyakorolhatjátok, úgyhogy szeretnénk kérni a bátor jelentkezőket, hogy minél többen gyertek ki, és együtt táncoljunk.
felséges király. Ő vezet a sivatagon át, viharban és forróságban enyhet át. Bölcsessége friss vízet kínál. Lépjünk éges hajlékába, felség örök házába. Táncol, hódoljunk előtte, dicsőségen népe öröme. Dicsőségen népe öröme. Gyertek, hű a felséges király, ő vezet a sivatagon át. Viharban és forróságban enyhet át, bölcsessége friss vízet kínál. Lépjünk éges hajlékába, felség örök házába. Táncol, hódoljunk előtte, dicsőségen népe öröme. Hajlékába, felség örök házába. Táncol, hódoljunk előtte, dicsőségen népe öröme. Dicsőségen népe öröme. Köszönjük szépen nektek! Köszönjük Nedecki Júliának, Szőcs Márikának és Henriknek! Ritának a csörgődobot, mert Mirjám is csörgődobbal hívta az asszonyokat, és köszönjük Szigzolinak is a segítséget!